Jó estét kívánok, kedves nézőink! Ez a Kecskeméti Televízió hírműsora, a Hírös Hírek 19 órakor. Már is mutatjuk mai témáinkat. A városnapja gálán hétfőn este átadták a legrangosabb kecskeméti díjakat. Bács-Kiskun megye és Kecskemét került a Magyar Nemzeti Bank új emlékérmes sorozatának első darabjaira. A mai napon kezdetét vette a 17. Országos Könyvtári Napok Kecskeméti programja a Bács-Kiskun megyei Katona József Könyvtárban. Október 2-a Kecskemét városnapja. Hétfőn este ünnepi gála műsor keretében adták át a legrangosabb helyi díjakat azoknak, akik munkájukkal hozzájárulnak Kecskemét város fejlődéséhez. A rendezvénynek idén is a kecskeméti Katona József Nemzeti Színház adott otthont. Kecskemét legfontosabb ünnepe október 2-a. A városnapján arra emlékezünk, hogy Nagy Lajos király korában egy 1368. október 2-a napján keletkezett oklevél említi először Kecskemétet. Az ünnepi gála estet hétfőn este a kecskeméti Katona József Nemzeti Színházban tartották. Hát, termök, sarajt vagyok, jöhetnek már ők el. Szemerei Népataki Klaudia polgármester nyitó beszédében azt mondta, most, amikor minden változik és a világ a feje tetejére áll, akkor mutatkoznak meg a valódi és örök értékek, a béke, az összefogás és a jövőbe vetett hit, melyeknek a forrásai mi magunk vagyunk. Szemerei Népataki Klaudia Móra Ferenc szavaival köszöntötte az egybegyűlteket. Megtanultam, hogy a kincset szívében hordozza az ember. Kecskemét azért ragyog úgy, mint ez az érme, mert a homoki ember a szívére hallgat. Amikor a világról van szó, ezért lehetetlent nem ismerve óvja békéjét és építi jövőjét. Isten éltesse a kecskeméti díjazottakat, és Isten éltessen Kecskemét. A rendezvényen átadták a legrangosabb helyi díjakat azoknak, akik munkájukkal hozzájárultak Kecskemét város fejlődéséhez. Több mint 20 éves szakmai pályafutása a helyi média fejlesztésében végzett elhivatott tevékenységéért a Tóth László díj kitüntetettje idén Kozák Polett, a Kecskeméti Televízió ügyvezető főszerkesztője. A Bozsó János díj kitüntetettje Miklós Árpád képzőművész animációs filmrendező kiemelkedő képzőművészeti tevékenysége elismeréseként. A Kodály Zoltán díjat Révész László orgonaművész, a Kodály iskola művésztanára vehette át, több évtizedes eredményes zenepedagógiai tevékenysége elismeréseként. A közművelődés terén végzett sikeres, több évtizedes intézményvezetői munkája elismeréseként a Katona József díj kitüntetettje 2022-ben Bak Lajos, a Híres Agóra Kulturális és Ifjúsági Központ Nonprofit Kft. Volt ügyvezetője. A Kadaelek díjat idén a 7. dimenzió építésziroda érdemelte ki, a helyi építészeti értékvédelem és a városfejlesztés terén végzett kiemelkedő munkájáért. A város kulcsa kitüntetést 2022-ben a Kenyában élő és dolgozó dr. Kishonti Roland gyermeksebész, a Fokolári Mozgalom laikus szerzetesi közösség tagja vehette át, akinek gyógyító munkájára városunk méltán lehet büszke. Az ünnepségen átadták az önkormányzati díjakat is. Az ifjúsági díjak után a kecskeméti egészségügyi, szociális, civil és közszférákban dolgozó, kiemelkedő teljesítményt nyújtó személyek, illetve a város sportéletében meghatározó teljesítménnyel bíró kitüntetettek vehették át a díjakat. Az ünnepi műsort a Kecskemét City Ballet és a kecskeméti Katona József Nemzeti Színház művészei, a Kodály iskola néptánctanszakának szakgimnazista növendékei, Tóth Levente klasszikus ütőhangszerművész és Túri Nagy Lajos klasszikus orgonaművész prezentálta. A díjazottak részletes listája a híres.hu oldalon olvasható. Bács-Kiskun megyei és Kecskemét került a Magyar Nemzeti Bank új emlékérme sorozatának első darabjaira. A 15 ezer forint névértékű ezüst és 3 ezer forint névértékű színes fém érméket tegnap bocsátották ki. Az első tiszteletpéldányokat Szemerei Népataki Klaudia, Kecskemét polgármestere vehette át a Városnapja gála műsoron.
Hétfőn este a Kecskeméti Katona József Nemzeti Színházban rendezték meg az idei Városnapi díjátadó ünnepséget. Rendhagyó módon egy különleges bejelentéssel kezdődött a díjátadó gála, ugyanis Barta Lajos, a Magyar Nemzeti Bank pénzügyi infrastruktúrákért és bankműveletekért felelős ügyvezető igazgatója lépett a mikrofonhoz. A jegybank az elsődleges feladatai mellett, mint például a monetáris politika, inflációs küzdelem, pénzkibocsátás, pénzforgalombiztosítás, felvállalja a figyelemfelkeltés és az ismeret terjesztés kulturális misszióját is, kezdte köszöntőjét Barta Lajos. Mai napon Bács-Kiskun megye Kecskemét megnevezéssel 15 000 forint névértékű ezüst és 3 000 forint névértékű színes fém emlékérmét bocsát ki a jegybank. Ezúttal is jeles évfordulónak állít emléket az MNB, hiszen a kibocsátás apropója a szecesszió gyöngyszemének tartott Kecskeméti Városháza felavatásának 125. évfordulója és az épület megújulása. Az új emlékérmék a Magyar Nemzeti Bank új, a magyarországi megyéket és megyeszékhelyeket bemutató emlékérme sorozatának kezdő darabjai. Az emlékérmék előoldala a híres várost, hazánk lakónépesség szerint 8., közigazgatási terület szerint 7. legnagyobb települését, míg hátoldala Bács-Kiskunt, Magyarország legnagyobb területű, legsokszínűbb nemzetiségű megyéjét reprezentálja. Az előoldalon tehát a Városháza és a főtér egy részlete, a hátoldalon pedig a megye határvonala és Bács-Kiskun híres szülöttjei szerepelnek. Az első tiszteletpéldányokat Szemereiné Pataki Klaudia, Kecskemét polgármestere vehette át. A mai napon kezdetét vette a 17. országos könyvtári napok. A Bács-Kiskun megyei Katona József könyvtárban a kicsiktől az idősekig mindenki megtalálhatja a számára legmegfelelőbb előadást, programot. A könyvtárban a délelőtt folyamán interaktív feladat várta a kisiskolásokat, majd a piciket mondókázó délelőttel szórakoztatták. Vibó Kildi, Szeretnék egy aranyhalat című könyvből olvasott fel a kisiskolásoknak Hegyi Füstös Eszter, gyermekkönyvtáros a Bács-Kiskun megyei Katona József könyvtár tini világában. Majd interaktív feladatok várták a vendégeket. A mai napon vette kezdetét az országos könyvtári napok, ahol számos program várta a fiatalokat és felnőtteket már a délelőtti órákban. A könyvtárunk jelmondata Katona József könyvtár egy életen át, és hát idén is úgy szerveztük a programokat, hogy a legkisebbektől a legnagyobbakig, mindenki, legidősebbekig mindenkinek kínálunk programokat. Most itt vagyunk a gyerekvilágban, hát éppen egy mondókázó foglalkozás fog mindjárt kezdődni. Az idei tematika, az Informatikai és Könyvtári Szövetség minden évben meghatároz egy témát, idén az, hogy esély, egyenlőség, könyvtár. Az esélyegyenlőség jegyében több program is lesz a héten, fontos téma lesz még többek között a környezetvédelem, környezettudatosság, de a zeneszeretők sem fognak unatkozni. Ugyanis Bősze Ádám tart majd előadást, zenei kalandozások Európában, Mozart bikiniben címmel. Lesz Fuss neki program, ahol a könyvtárosokkal együtt fel lehet sétálni a dombra a jótékony ügyet támogatva. A délelőtt folyamán nem csak a kisiskolásoknak, hanem a kisebb korosztálynak is szerveztek programot a mondókázó délelőttön, amelyet Fazekasné Endre Éva gyermekkönyvtáros tartott. A könyvtárak rendhagyó programokkal, rendkívüli könyvtárnyitással és egyéb meglepetésekkel várnak minden korosztályt. Az esemény október 3-ától 9-ig tart. A könyves vasárnapot október 9-én rendezik meg. Az esemény színvonalát emeli, hogy a megyei könyvtárak idén ünneplik fennállásuk 70. évét. Bővebb információk a bacstudastar.hu oldalon érhetőek el. Szeptember utolsó napján a Bács-Kiskun megyei rendőrök komplex közlekedésrendészeti akciót tartottak. Az akcióban megyeszerte összesen 175 gyorshajtót rögzítettek. 42 alkalommal közigazgatási bírságot és 25-ször helyszíni bírságot szabtak ki sebességtúllépés miatt a rendőrök. 8-an nem használtak biztonsági övet, míg egy gépjárművezető úgy közlekedett, hogy nem volt jogosítványa. Ezeken felül egy személy elsőbség meg nem adás miatt kapott helyszíni bírságot. Az akció során egy taxis az 50 km/órás sebességhatárt átlépve 116 km/órával száguldozott. A baleseti statisztikák szerint a közlekedési balesetek legfőbb oka a gyorshajtás, emlékeztet a rendőrség.
Öt megye rendőrfőkapitánysága valósít meg komplex bűnmegelőzési projektet az ősz folyamán. Csongrád-Csanád megye után Bács-Kiskunban rendezik meg az eseményt, amely nálunk a környezet, a természet és az állatvédelemre helyezi a hangsúlyt. A projekt keretében az Óvjuk, Védjük környezetvédelmi kiállítás nyílt meg a Malommozi előterében a Kiskunsági Nemzeti Park igazgatóság szakmai támogatásával ma délelőtt. Kecskemétre érkezett a biztonság stafétája. Komplex bűnmegelőzési programot valósít meg öt megye rendőrfőkapitánysága. A Tiszától a Balatonig című projekt Csongrád-Csanád megyei indulása után valósul meg Bács-Kiskun megyében is. Az együttműködés játékos és szórakoztató módon foglalkoztatja a lakosokat, az összefogás célja a bűnmegelőzés. Ez a staféta, amit nem csak jelképesen, hanem valósan is átadnak a programban résztvevők, ez azt a képviselés, és a másik fő célja az, amiért most is itt állok, hogy a sajtóban minél több emberhez eljussunk. Ezek az alkalmak lehetőséget adnak arra, hogy megszólaljanak a kollégáink, hogy a helyi sajtóban, a helyi médiatartalomszolgáltatókkal kapcsolatba kerüljenek, és elmondják azt, hogy itt vagyunk, számíthatnak ránk, és visszük ezt a üzenetet, hogy biztonságban vannak itt Magyarországon. Minden megyében a bűnmegelőzés más és más területe kerül a középpontba, Bács-Kiskunban a környezet, a természet és az állatvédelemre helyezik a hangsúlyt. A projekt során nyílt meg az Óvjuk, Védjük környezetvédelmi kiállítás a Malommozi előterében a Kiskunsági Nemzeti Park igazgatóság szakmai támogatásával ma délelőtt. Itt a Nemzeti Parknak különböző ritka kincseit, ritka értékeit mutatjuk be. Ezek szólnak így, hogy ritka növények és állatok, a jellegzetes élőhelyek, a homokvidékek, a szikesek, az árterek, illetve egy rövid tablón bemutatjuk a természetvédelmi őrszolgálat munkáját és az úgynevezett nemzetközi egyezmények által védett különböző növény és állatfajokat. A kiállítás a következő egy hétben tekinthető meg. A stafétát a Mohácsi Kompon adják majd át a Bács-Kiskun megyei rendőrfőkapitányság munkatársai a Baranya megyei kollégáiknak. Elindult a 26. Erdők hete idei rendezvény sorozata. A program alatt a kecskeméti arborétumban várják az iskolásokat, óvodásokat a hétre. Olyan témákat érintenek a foglalkozások, mint a fa, mint megújuló energiaforrás, a tűzvédelmi szabályok és a fa, mint alapanyag. Az alkalmak során játékos feladatok mellett tanulhatnak számos érdekességet a fiatalok, amelyre ingyenesen jelentkezhetnek. Október 6-án pedig a Nyíri erdőben tartanak megemlékezést az aradi vértanúk emlékhelyénél. Október 7-én pedig a Kecskeméti Arborétum 35. születésnapja alkalmából tartanak megemlékezést, majd ezt követően sor kerül a Kefag ZRT 4 évszakos fotópályázatának eredményhirdetésére. Végül pedig az érdeklődők egy tanösvénytúrán vehetnek részt a kilátóhoz. Kezdetét vette a Múzeumok őszi fesztiválja Cifrapalotában. A programsorozat október 3-ától november 13-áig tart. A programok minden korosztályt megszólítanak, de a fő célt közönség idén is az iskolások és az óvodások. Elkezdődött a Múzeumok őszi fesztiválja a Cifrapalotában. A Fit Múzeum jógát minden korosztálynak ajánlják, míg a cserépfestő workshop és a növénycsere a 14 év felettieknek szolgál érdekességekkel. A múzeumi órát kreatív kézműves tevékenységgel zárják, melynek során újra felhasználhatóak az otthonokban a hulladékként keletkezett anyagok. Ciframesék november 2-ától 5-ig várják az óvodásokat. A múzeumi állatságok szünetei kreatív napok az általános iskolásoknak szólnak majd. A Márton napi kreatív családi délelőttöt az újrahasznosítás jegyébe rendezik majd meg november 12-én, ahová szintén minden korosztályt várnak a szervezők. A programok mellett megtekinthető a Bob Dylan és az ikonográfiai biennálé kiállítás is. A fesztiválról bővebben a Cifrapalota közösségi oldalán, illetve a Kecskeméti Katona József Múzeum honlapján olvashatnak. 6 rászoruló kapott kályhát ajándékba. A tüzelőberendezéseket a támogatók adták át a Vojtila Barátságközpont udvarán. A népkonyha életében hagyomány, hogy Assisi Szent Ferenc, a szegények pártfogójának emléknapján egy-egy kályha adományozásával teszik könnyebbé a gondozottak életét.
6 darab fatüzelésű fűtőberendezést kaptak a rászorulók a Vojtila Barátság Központ udvarán. A megjelenteket Jánosi István önkormányzati képviselő köszöntötte, aki kiemelte, ezekben a nehéz napokban különösen fontos a szolidaritás, az, hogy segítséget nyújtsunk annak, aki rászorul. Horváth Attiláné, a Kecskeméti Városi Szociális Közalapítvány elnöke pedig arról beszélt, hogy fontos a nehéz körülmények között élőknek kitörési pontokat biztosítani, és ott segíteni, ahol arra valóban szükség van, hiszen sokan vannak, akik szégyellik a szegénységet. Csak akkor vagyunk embernek nevezhetők, ha észrevesszük, ha valaki szenved, mondta az elnök. A kályhákat a Kiskunfélegyházi Malom Kft., a Plan Zrt., a Füredi Kft., a Freeline Kft. És Balassa Sándor ajánlotta föl, valamint dr. Szeberényi Gyula Tamás országgyűlési és Jánosi István önkormányzati képviselők közösen finanszíroztak egyet. Most pedig nézzük a mai nap legfőbb híreit még egyszer röviden. A Városnapja gálán hétfőn este átadták a legrangosabb kecskeméti díjakat, a rendezvénynek idén is a Kecskeméti Katona József Nemzeti Színház adott otthont. Bács-Kiskun megye és Kecskemét került a Magyar Nemzeti Bank új emlékérme sorozatának első darabjaira. A 15 000 forint értékű ezüst és 3 000 forint névértékű színesfém érméket tegnap bocsájtották ki. A mai napon kezdetét vette a 17. Országos Könyvtári Napok kecskeméti programja a Bács-Kiskun megyei Katona József Könyvtárban. Ma már egésznapos program fogadta a látogatókat. Összesen 175 gyors hajtót rögzítettek szeptember utolsó napján a Bács-Kiskun megyei rendőrök. A szabálytalankodó sofőrök egy többrétű ellenőrző akciónak köszönhetően buktak le. Önök a hírös híreket a Kecskeméti Televízió híradóját látták. Hamarosan kezdődik a kiemelő. Mai magazinunk igazán színes kínálattal szolgál. Beszámolunk egy új bevásárló közösség létrejöttéről, és egy izgalmas piknikre is ellátogatunk majd. Műsorunk vendége lesz a Bozsó János díj idei kitüntetettje, Miklós Árpád képzőművész, animációs filmrendező. Olvassák és nézzék hírportálunkat. A cím híres.hu. A híres híreket 21 és 23 órakor, éjszaka a képújság idejében óránként, valamint reggel 7 és 9 órakor ismételjük meg. A kecskemétitv.hu weboldalon pedig bármikor ismét megtekinthetik. Kedves nézőink, ne feledjék, friss hírekkel, információkkal holnap a szokásos időben, tehát 19 órakor várjuk Önöket. Köszönöm figyelmüket, viszontlátásra! Szerdán hűvös lesz a reggel, 2 és 9 fok közé csökken a hőmérséklet, helyenként pára 5 foltok képződhetnek. Napközben a napsütést fátyolfelhők szűrhetik, csapadék nem várható. Melegedés kezdődik, délután 17-22 fokot mérhetünk. Csütörtökön a reggel többfelé párás, ködös idővel telhet, majd napközben sok napsütésre számíthatunk. A légmozgás csak északnyugaton élénkülhet meg, reggel 7-13, napközben 19-24 fokra van kilátás. Pénteken napos, szombaton felhősebb időre készülhetünk, említésre méltó csapadék sehol nem várható. A szél mérséklet lesz, csak néhol kísérhetik élénk lökések, 19-24 fokos hőmérsékletre lehet számítani. Ezelőtt Mikszáth Kálmán életét és munkásságát bemutató kiállítás nyílt
a Katona József Emlékházban. Az irodalmi tárlatról kulturális magazinunk is beszámolt. 1997. január 16-ától ünnepli az ország és a tágabb magyarság, magyar irodalom, magyar kultúra, Mikszátot 150 éve született. Sikeres pályázatok után társaságunk megyei tagozata, annak is helyi csoportja megtervezhette azokat a programokat, amelyekkel most Mikszátot Kecskeméten is ünnepeljük. Ez a kiállítás az első lépés a rendezvények sorában. Ha valaki elmegy megnézni ezt a tállatot, akkor mivel lesz gazdagabb? Mit láthat, mit tudhat meg Mikszáth Kálmáról? Ez egy nagyon érdekes kiállítás, anyag, amelyet a Petőfi Irodalmi Múzeum és a Nógrádi Történeti Múzeum munkatársainak összeállításával, segítségével és Székelyné Körös Ilona leleményével, ötletével, ambíciójával tudtunk megvalósítani. Mikszáth műveit, témáit, nagyszerű szereplőit illusztrációk formájában láthatjuk itt. Nagyon sokféle stílusirányzatban, nagyon sokféle alkotótól, parád és névsort olvashatnánk itt most, Hinz Gyula, Reich Károly, Kass János, Szántó Piroska és sokan mások készítettek nagyon szép könyvborítókat, vagy a könyveket díszítő illusztrációkat Mikszáth műveihez. Jó estét kívánok, kedves nézőink! Önök a Kiemelő című magazinunkat látják. Mai adásunkban beszámolunk egy új bevásárló közösség létrejöttéről, és egy izgalmas piknikre is ellátogatunk majd. Műsorunk vendége lesz a Bozsó János díj idei kitüntetettje, Miklós Árpád képzőművész, animációs filmrendező, aki tegnap este vehette át az elismerést a Városnapján. Elsőként ebből az alkalomból elkészült kisfilmet mutatjuk meg önöknek. Már is kezdünk. ...1988-ban települtem már Erdélyből Magyarországra, és mivel nagyon érdekelt a rajzfilm készítés, és Kecskeméten egy jól működő stúdió van, úgy ide vetett a sors, itt telepettem le, és itt a kecskeméti stúdióban dolgoztam sokáig, mint animátor, hátteres, meg egyedi filmeket is készítettem, tehát rendezőként is itt dolgoztam. Utána a Kandó Kálmánban vállaltam munkát, ott tanítok most is, jelenleg is, a képzőművészeti szakon rajzolt festészetet. Természetesen részt veszek a kecskeméti országos és külföldi kiállításokon, a filmjeimmel, a különböző fesztiválokon. Úgy gondolom, hogy elég aktív művészeti tevékenységet folytatok. Nagyon fontos az idő is, ezért úgy építem föl a festményeimet, hogy fázisokból építkezek, és ezekből animációs film készül. A Bozsó János díj a képzőművészeti kiemelkedő alkotó, tudományos szervező,
művészetpártolói tevékenységért vagy teljesítményért adományozható, amely hozzájárul városunk művészeti értékeinek megőrzéséhez és széleskörű megismertetéséhez. A Bozsó János díj kitüntetettje 2022-ben Miklós Árpád képzőművész, animációs filmrendező, kiemelkedő képzőművészeti tevékenysége elismeréseként, akit köszöntök a stúdióban, és köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Nagyon megtisztelő, hogy itt lehetek, úgyhogy örülök a lehetőségnek. Azt hallottuk az iménti kisfilmből, hogy fiatalon került ide Kecskemétre, és azt is hallottuk, hogy hát nem véletlenül, mert hogy a rajzfilm iránt érdeklődött. Mennyire volt újdonság ez a világ az ön számára, fiatal képzőművészként? Hát ez is egy nagyon bonyolult és nehéz mesterség, tehát meg kellett tanulni a technikáját az egész műfajnak, úgyhogy hiába végeztem én képzőművészeti egyetemet, ott kezdtem legalul, tehát a fázis rajzolástól, és így fokozatosan megtanultam a műfajt, hogy hogy is kell rajzfilmet csinálni. Volt valami egészen extrém újdonság, amiről addig még nem hallott? Vagy minden az erszényben volt, csak hát aztán utána a tettek követték. Itt az animációs film készítésével kapcsolatban. A Kolozsvári Egyetemen végeztem, és a képzőművészetet, a grafika szakot, és úgy érzem, hogy ott nagyon erős a rajztanítás. Most is különben Közép-Európa egyik leghíresebb egyeteme a kolozsvári. Talán híresebb, mint a budapesti. Tehát nagyon elismert egyetem. Úgyhogy fölkészült voltam, de mint mondtam, a műfaj az nagyon érdekes és nagyon komplex. Tehát sokat kellett tanulnom, amíg elsajátítottam az egésznek a műfajnak a titkait. Sokat segített ebben Szilágyi Zoltán, akkor a maga a stúdióvezető Mikulás Ferenc is sokat segített, meg Nagy Lajostól is sokat tanultam, úgyhogy megvoltak a tanítómestereim. Úgyhogy nagyon jó közösség volt, úgyhogy nagyon jól éreztem magam a stúdióban. Egyébként az animációs filmkategória. Gondolta volna, hogy ilyen irányt vesz, és ilyen technikai újdonságok fogják áthatni az egészet? Tehát ahhoz képest, hogy a hőskorban hogyan készült egy ilyen animációs produkció? Azért már akkor is lehetett érezni, hogy bizonyos számítógépes technikai megoldások már akkor is voltak, tehát már volt számítógép, és hát igen, csak az, hogy fázisrajzoló, igen, és igen, minden egyéb áttér. Rengeteget, nagyon nagyot fejlődött ez a műfaj. Hát az az igazság, hogy nem annyira nem a jövőt kémleltük, hanem próbáltunk minél jobb filmeket csinálni, és ebben azt hiszem, hogy sikerült is egy-két nagyon jó filmet is. Én is hozzájárultam hogy a filmkészítéshez. Milyen feladatkörökben kellett helytállnia, illetve milyen utat vett a következő nagy etap az életében? Aztán valahogy hívtak a tanügybe, tehát a Kandó Kálmán szakközépiskolába, és elfogadtam ezt a meghívást, és ez is egy nagyon érdekes kihívás volt számomra, mert a művészeti oktatás az nagyon ilyen interaktív. Mindig személyes kapcsolatba állok a diákokkal, mindig elsősorban építkezni kell, tehát a negatívumokat kell kigyomlálni, és az ösztöneiket felszabadítani a diákoknak. Tehát egy nagyon érdekes, nem csak kimondottan rajztanítás vagy festészettanításról szól ez az egész, hanem a pszichológia is nagyon mélyen benne van. Mennyire tehetségesek a mostani fiatalok? Mennyire van bennük az a kraft, az a tűz, ami hát annak idején egyik pillanatról a másikra elsöprő volt? Most is van?
Most is van két nagyon jó osztályom, és van benne, sok tehetséges gyerek van bennük, és jó a hangulat, tehát élvezett velük dolgozni. Az igazság az, hogy sok tehetséges ember van, de kevés az, akik jó értelemben fanatikusak. Tehát tényleg az az önkifejező erő meg akar nyilvánulni bennük, és akkor tűzön vizen keresztül el akarják érni ezt a célt. Ez régen is így volt, és szerintem ez most is. Tehát ilyen szempontból nincs különbség a generációk között. Mennyire befogadóak, mennyire fogadják el az ön tanácsát, útmutatását, vagy mennek a fejük után? Hát ez az igazság az, hogy aki elfogadja... Formálhatóak? Igen, akik elfogadják a tanácsomat, azok általában tényleg magasabb szintre emelkednek szakmailag. Vannak mindig olyanok, akik nem hallgatnak annyira a tanárokra, de hát ez minden más tantárgyaknál is így van. Gondolom az életpályája során nagyon sok mérföldkő volt, és nagyon sok álom megvalósult. Gondolom most is vannak álmai, amelyek még váratnak magukra, hogy azt el kell érni, azt meg kell alkotni. Mi lenne ez? Folyamatosan jönnek az ötletek, tehát tényleg nagy ez az önkifejezés vágya bennem. A másik, hogy ez egy önmagammal beszélgetek. Tényleg, mintha egy magasabb erővel, lehet ez energiával, Istennel beszélgetne az ember. Ez egy fantasztikus dolog a művészet. Egyébként a társadalom lelke azért nagyon fontos a művészet, mert a művészek mutatják meg, hogy milyen az a bizonyos lelkülete a társadalomnak. És ebben nagy szerepünk van, ezt nem is gondolják ugye az átlag emberek, hogy milyen fontosak a művészek. A környezet, ami körülvesz minket, azokat mind művészek alkották, kezdve az autótól, és így tovább. Aztán van a szellemi közeg, amit én is képviselek, amelyiket elvonta, inkább filozófia irányába tendálnak a dolgok. És keressük a zenitet? Így van, és a másik, hogy amint mondtam, önmagammal is folyamatos párbeszédben vagyok, és próbálok minél tökéletesebben kifejezzem a gondolataimat. Hát legyen így, találjon még sok-sok olyan témát, ami megelégedésére szolgál, és hát várjuk a következő tárlatát is, melyhez nagyon jó egészséget kívánok az alkotó éveihez, amelyek nagyon-nagyon sok-sok-sok-sok évet követően, hát majd beteljesednek a zenitben. Hát nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm, hogy befáradt a stúdióba, és gratulálunk a díjhoz. Köszönöm. Nyolcadik alkalommal szervezték meg az országosan is egyedülálló mezgé pikniket Kiskun Félegyházán, az iskola tangazdaságában szombaton. A traktoros felvonulás után egyebek mellett lovas programok, állatsimogatók, gépkiállítás, gasztropiac és még egy tárlat is várta a vendégeket. Még újszülött kismalacok is várták azokat a vendégeket, akik ellátogattak a Kiskun Félegyházi Mezőgazdasági és Élelmiszeripari Technikum tangazdaságába szombaton. A mezgé piknik főszereplői az állatok voltak. A lovas kocsikázást és a lovagoltatást is többen választották. Van kint az első pályán lovagoltatás, ott vezetgetik a lovakat a kisgyerekekkel együtt, és itt meg van kocsikáztatás. Messziről is ide tudnak jönni sokan, mert sok érdekes program van, jó a hangulat, az emberek is jók itt felé, és jó itt lenni. Szerinted fontos-e az, hogy az iskola megszólítsa azért a fiatalabb generációt, például az általános iskolásokat, hogy menjenek és kicsit a nyomotokba tudjanak lépni? Hát igen, ez a legfontosabb, mivel ez egy középiskola, hogy az általánosból ide jöjjenek a gyerekek, mert ugye ez a lovas meg a jószágtartó élet, ez manapság már ritka dolog, és hogy minél többen csináljuk ezt a szép szakmát.
A 8. Mezgi Piknik idén is számos izgalmas programmal készült. Idén 15 sátorral vonultak fel az árusok a különböző kézműves termékeikkel. A Mezgi Pikniken idén először mutatkozott be a Centrum Villányi tagintézménye az általuk készített borokkal. Az alapötlet is az volt, hogy egy ilyen lovas gasztrocsaládi nap, tehát lovaglás, kocsikázás, a tangazdaság állatait meg lehet nézni, meg lehet simogatni nagy részüket, természetesen traktorozási lehetőség van, apró gyerekek nagyon élvezik, hogy beülhetnek a nagy traktorba, van állatsimogató, megint csak a kisgyerekek kedvence, hogy nyuszi meg tengeri malactól kezdve, most is van bárány, kisborjú, kacsák, tehát rengeteg állatot összeraktunk, illetve évek óta megszervezzük az istálló kiállítást, aminek az a jellegzetessége, hogy a lóistállóba különböző témakörökbe, itt a környezetvédelem, kedvencházi állat, illetve a ló témába lehetett rajzokat beküldeni, alsósok, felsősök, és hát nagyon nagy dolog, hogy 316 rajz jött be, tehát nagyon komolyan vették a gyerekek. A traktoros felvonulást most az idén szerveztük meg először, és tényleg hát nem kellett túl nagy hirdetés hozzá, de 40-nél több traktor vett részt a felvonuláson, és tényleg bent a város központba végigmenték. Nagyon lényeges dolognak tartom, hogy az agrárium népszerűsítése miatt ilyen rendezvényeket tudjunk tartani, hiszen most akárha válságot nézünk, vagy bármi, ez az alap dolog, hogy enni muszáj. És itt az élelmiszer előállításhoz pedig mindenképpen szükséges az, hogy meglegyen hozzá a háttér, és ugye az agrár szakmák pedig ezt szolgálják, és iskolánkban ilyen képzések vannak. A rendezvény célja minden évben az iskola népszerűsítése, a jelenlegi diákok és családjaik szórakoztatása, valamint a régi diákokkal való kapcsolattartás. Ahogy a szlogenjük is mondja, a Mezgi a siker iskolája, azt gondolom ez a rendezvény ez tökéletesen tükrözi ezt, hiszen iszonyatosan jó programok vannak. Számomra nagyon-nagyon pozitív az, hogy a családok gyermekekkel együtt közösen vesznek részt, és ismerkednek egy kicsit meg a növénytermesztést, állattenyésztést, és itt jelen pillanatban, hogy a tangazdaságban található állatokkal, sertés, a lovaglás azt gondolom egy kiemelten fontos rész lehet, és hát az nem elhanyagolható, hogy iszonyatosan finom ételek készülnek, mint mindig a siker iskolájában, és azt gondolom, hogy ez is egy olyan plusz dolog, amivel az itt élő lakosságnak is nagyon nagy kedvet teremtenek itt az iskola, és odafigyelnek arra, hogy az itt felnövekvő diákok ezt a szellemiséget, illetve ezt a nagyon-nagyon jó családias hangulatot, ezt tovább tudják vinni. A rendezvény nagy népszerűségnek örvend Kiskun Félegyháza város és a környező települések lakóinak körében is, és fontos szerepet tölt be a térségvidék fejlesztésében, az agrárium népszerűsítésében. Múlt héten pénteken mutatkozott be Kecskeméten is a Szatyor Egyesület. Az országosan egyre népszerűbb bevásárló közösség célja, hogy a helyben termelt és ellenőrizhetően jó minőségű termékeket népszerűsítse. Vendégeink Szigeti László elnök és Rátkai Edit alelnök. Üdvözlöm Önöket, köszönöm szépen, hogy befáradtak a stúdióba. Hát mindenek előtt beszélgessünk arról, hogy ennek az egyesületnek mi a létjogosultsága, illetve mi a célja. Üdvözlöm én is a nézőket, köszönjük szépen a lehetőséget. Nagyon röviden a célja az egyesületnek az, hogy helyi, fenntartható módon előállított egészséges élelmiszert és élelmet fogyasszon a helyi lakosság. Ugye ezt ki lehet bontani, és nagyon sokat lehet beszélni erről a témáról. Hát azért picit bontogassuk, jó? Jó, a lényeg, hogy az a célunk, hogy Kecskemét és a térségében tevékenykedő termelők, termékelőállítók, őstermelők, kistermelők a portékáikat el tudják juttatni a helyi lakossághoz. Hál' Istennek azért azt már észrevettük, hogy azért egyre többen igényesek arra, hogy mit fogyasztanak. Hát igen, mert annyi adalékanyag és annyi minden van, hogy szinte nem tudja az ember kikerülni. Az egyesület nagyon fontosnak tekinti azt, hogy olyan termelőkkel kerüljön kapcsolatba és működjön együtt, akik bio vagy vegyszermentes vagy kiméletes módon állítják elő a termékeiket. Nyilván nagyon fontos, mert ugye azért ezek a vegyszerek, ezek a nagyüzemi mezőgazdaságban állított termékek
és termények, amiket mondjuk a nagy szupermarketek általában polcain megtalálunk, azok ugye, és mondjuk nagyon sok ilyen termék külföldről jön, azok nagyon sok fegyszert tartalmaznak. És nyilván ugye az egészségre gyakorolt hatását azt nyilván nem kell kifejteni. Úgyhogy ez nagyon jó a lakosság szempontjából egyik oldalról, mert tudja, hogy mit tud fogyasztani, tudja, hogy egészséges, tudja, hogy fenntartható módon előállított, de jó a termelőnek is, mert hát sajnos rohamosan csökkennek a kis termelők, és a családi gazdálkodásban előállított mezőgazdasági terményeket előállítók száma, és nyilván az ő tevékenységüket támogatja egy ilyen kezdeményezés. Harmadrészről pedig nagyon jó a térségnek is, mert ugye egyik oldalról lakosság fogyasztása, a másik oldalról a termelők tevékenységnek a támogatása, a harmadik oldalról pedig ugye azért ez egy bevásárló közösség, ugye a helyi gazdaságot is próbálja ezzel erősíteni, nyilván ez a tevékenység erősíti is, mivel az itt elköltött helyi gazdasági szereplők és helyi szereplők, hogyha ezt fölismerik, és a forintjaikat, és a fogyasztásra elhasznált erőforrásaikat ugye helyben tartják, és ezt minél több szereplő ismeri fel, és minél több szereplő végzi ezt a tevékenységet, akkor ezek a forintok itt maradnak a térségben, és ugye a városunkat és a térséget tudják erősíteni. Hogyne. Egyébként hogyan lehet ellenőrizni ezeket a gazdaságokat? Mert hát gondolom ez nem az önök fő profilja. Hogy megy ez? Tehát bekopogtatnak, hogy Józsi bácsi, megjöttünk. Nem, nyilván ez előre megbeszélt időpontban történik ez a látogatás, tehát nyitott gazdaságokat várunk a közösségünkbe. Egyébként ahol... ők jelentkeznek? Jelentkeznek is, nyitják meg mi is keressük őket, igen, abszolút. Mm-hmm. Tehát most, ahogy ugye nyitottunk egy Facebook csoportot, ahol már most közeledünk az 1000 jelentkezőhöz, és itt jelentkeznek termelők is, hogy nekik vannak, amit eladnának szívesen, és hogy csatlakoznak. Aztán most itt éppen szűrünk, hogy hát inkább a kapirgálós tojást vennénk, és nem pedig a ketreceset. Tehát, hogy nem mindenkit várunk azért, tehát, hogy ezt megszűrjük azért. És először nyilván a beszélgetés, mert ez egy bizalmi kapcsolat a termelőkkel, hogy elfogadjuk azt, amit ők mondanak, de azért szeretnénk megnézni is, mert azért ott a helyszínen látszik, hogy az az állat hogy van tartva, hogy azok a növények hogy néznek ki, hogy rend van, tehát hogy ez azért fontos. A minőséget azt meg kell mindig fizetni, de hogyha arról szól a történet, hogy a közvetlen környezetünkben termelik, állítják elő ezeket a termékeket, akkor már rögtön spórolnak is, ugye? Tehát alá tudnak menni annak az árnak, vagy legalábbis versenyben tudnak maradni esetleg a szupermarketekkel, ugye? Hát, vagy nem? Igen, nyilván ez egy kényes téma. Nyilván nagyon fontos elmondani azt, hogy itt a rövid ellátási láncon keresztül alapuló és keresztül megvalósuló tranzakció, nevezzük így, valósuljon meg. Az árakra visszatérve, én nem akarok nagyon ebbe belemenni, megmondom őszintén, nyilván azt kell figyelembe venni, hogy nyilván, hogyha egy bio és vegyszermentes, vagy legalábbis nagyon kíméletes módon állított termék, nem biztos, hogy olcsóbb lesz egy távoli ország, mondjuk elég sokat emlegetik, hogy Spanyolországból hozzuk a paradicsomot, stb. Nem is akarok konkrét életekre belemenni, de azért hosszú távon, én azt gondolom, nyilván ez egy személyes vélemény, de azt hiszem, hogy az egyesületünknek is ez, hogy ha hosszú távon egy picit, hogyha az ember jobban odafigyel erre, és jobban fordít rá, azért hosszú távon mondjuk az egészségre fordított ráfordításon azért lehet spórolni nyilván. Nem ilyen szempontból. Igen. Bocsánat, azt azért hozzátenném, hogy nem mindegy, hogy mondjuk egy izsáki termelőnek Kecskemétre kell behozni a termékét, vagy a pesti biópiacra, tehát hogy a mostani üzemanyagáraknál meg főleg nem, tehát hogy azért most már nézik azt, hogy ha el tudom adni a közelben, akkor inkább nem megyek Pestre a portékámmal. Egyébként a jó minőségű áruknak kell dicséret? Kell cégér? Vagy ez szépen elkezd működni? Elkezd működni, nyilván kell azért egy kezdő lépés, amit az Egyesület megtesz, és nyilván ugye ezzel a tevékenységgel promotáljuk ezt. Nagyon fontos azért, hogy el akartam mondani a termelőkhöz, hogy szeretnénk azt és olyan termelőkkel együttműködni, akik emberi léptékben
nyilván egy picit mögöttes tartalommal is figyelve azt, hogy figyelemmel lenni arra, hogy akiknek ők előállítanak terméket, zöldséget, gyümölcsöket, terményeket, hogy nagyon sok termelőtől kapjuk azt a gondolatot, hogy ők odafigyelnek, ők tényleg szívvel szeretnék azt, hogy akiket ők táplálnak, mert ugye itt azért el lehetne még beszélni a bevásárlóközösség azon oldaláról is, hogy ez egy több szereplős modell. Ugye vannak a termelők, a vásárlók és vannak az önkéntesek is, akik nagyon fontosan kiveszik a részüket ebből. Nagyon fontos. Hogyan lehet önökhöz csatlakozni? Lehet önöket elérni? Igen, van egy Facebook oldalunk, a kecskeméti-szatyor.hu, bocsánat, az a megrendelő felületünk, az a honlapunk, és a Facebookon pedig a kecskeméti-szatyor címet beütve ugye ránk lehet találni, ott vannak az elérhetőségeink, e-mail címünk, telefonszámunk, úgyhogy igazából több fronton nem bonyolult a név, kecskeméti-szatyor. Egyéb tevékenységet folytatnak-e önök? Igen, de csak ezt, nagyon röviden, mert... Ezt szerettem volna említeni, tehát hogy nem csak egy bevásárló közösség vagyunk, hanem szemléletformálást is folytatunk, tehát hogy az idén már 10. lett volna, de 9. magvas napot tartottuk meg tavasszal, ami egy magcserebere bőrze. Mert ugye árulni nem lehet magot, de cserélni azt lehet. Hát, és a gazdák azok nagyon szívesen jönnek erre a rendezvényünkre. Egyéb programokat is szervezünk, ezen kívül különböző, például volt olyan, hogy elmentünk közösen bodzavirágot szedni, volt olyan, hogy közösen befőztünk, szappant készítettünk, tehát vagy sajtot. Közösséget abszolút. Igen, igen, igen. A közösség az viszont hát teremtő erejű, az biztos. Igen. És megtartó erővel rendelkeznek. Jó, nagyon szépen köszönöm, hogy befáradtak a stúdióba, és sok hasznos információt tehettünk közre. Köszönöm még egyszer. Köszönjük a lehetőséget. A híróra végén a nap legfontosabb híreit láthatják egy percben. Következzen az Esti Gyors. A Városnapja gálán hétfőn este átadták a legrangosabb kecskeméti díjakat. A rendezvénynek idén is a Kecskeméti Katona József Nemzeti Színház adott otthont. Bács-Kiskun megye és Kecskemét került a Magyar Nemzeti Bank új emlékérme sorozatának első darabjaira. A 15 000 forint értékű ezüst és 3 000 forint névértékű színes fém érméket tegnap bocsájtották ki. A mai napon kezdetét vette a 17. Országos Könyvtári Napok kecskeméti programja a Bács-Kiskun megyei Katona József Könyvtárban. Ma már egésznapos program fogadta a látogatókat. Összesen 175 gyorshajtót rögzítettek szeptember utolsó napján a Bács-Kiskun megyei rendőrök. A szabálytalankodó sofőrök egy többrétű ellenőrző akciónak köszönhetően buktak le. 5 megye rendőr főkapitánysága valósít meg komplex bűnmegelőzési projektet az ősz folyamán. Jelenleg Csongrád Csanád megye után Bács-Kiskunban rendezik meg az eseményt. Kedves nézőink, hírórával holnap is várjuk Önöket este 7 órától. A híradóban a legfontosabb hírekkel, azt követően pedig a kiemelőben számos háttérinformációval, érdekességgel szolgálunk minden hétköznap. Kedves nézőink, köszönöm, hogy figyeltek ránk, tegyék ezt holnap is, mi itt leszünk és várjuk Önöket. Viszontlátásra!